Duna két partján fekvő, sok évszázados múlttal bíró városok, Pest, Buda és Óbuda egyesítéséből a 19. század végére igazi nagyváros született. A modern Magyarország fővárosa Budapest. A városlakók egymást váltó nemzedékeinek élettörténete gyorsan fakuló, elmosódó emlékkép a személyes emlékezetben, a körülöttünk folyton változó, épített világ is csupán töredékesen őrzi az elődök kezenyomát. De mégis érezzük, hogy a történelmünk velünk él, létezik a város szelleme, és közös emlékezetünk hiteles forrásaiból merítve válaszokat tudunk kapni a múltat faggató kérdéseinkre. A múltunk írott emlékeit, hivatalos iratokat, képeket, fotókat, tervrajzokat, személyes leveleket és számtalan más dokumentumot, az egykori élet pontos lenyomatait a város levéltára őrzi, óvja és adja az érdeklődő kutatók kezébe. Kik azok, akik ezt a feladatot ellátják? A levéltárosok olyan történészek, akik speciális tudással rendelkeznek. Munkájuk januszarcú, egyszerre múltba tekintő és a jövőt fürkésző. Az egyre bővebben ömlő információtömegből történészi tapasztalataikra támaszkodva próbálják meg a jelen meghatározó jelenségeinek, fontosabb történéseinek, folyamataimnak dokumentumait kiválasztani és megőrizni a jövő számára. Kapcsolatot tartanak fenn a város több száz intézményével, hivatalával, gazdasági szervezetével, figyelemmel kísérik a maradandó értékkel bíró iratok sorsát, és gondoskodnak levéltárba kerülésükről. Tájékozódnak a civil szféra szervezeteinek tevékenységéről, a magánszemélyeknél megőrzött történelmi értékkel bíró iratokról, biztosítják fontos irataik fennmaradását. Mindazt, amit megőriznek, értelmezhetővé, hozzáférhetővé teszik az érdeklődők számára, és ehhez szakmai tudásukat és a technika valamennyi alkalmazható vívmányát felhasználják. A levéltárban őrzött hatalmas iratmennyiség áttekinthető rendbesorolásával, adatbázisok építésével és közzétételével kulcsot adnak az információ szabadságával élni kívánók kezébe. A levéltárosok az iratok tartalmával foglalkoznak, az információt hordozó anyagok megóvásával jól felkészült állományvédelmi szakemberek törődnek. Laboratóriumban vizsgálják a levéltárba kerülő iratok állapotát, hogy rossz állapotú, penészfertőzött papír ne kerülhessen a gyűjteménybe. A sérült, töredezett papír, széthullott kötet, a restaurátorok, könyvkötők aprólékos munkája nyomán lesz ismét kézbe adható. A levéltár műhelyeiben megtisztulnak iratok a rájuk rakódott portól és szennyeződésektől, mechanikai és vegyi eljárások erősítik meg a gyenge állapotú papírokat, papíröntő pótolja a lefosztó széleket és sérüléseket. Az eredeti, a hitelesség bizonyító jegyeit hordozó iratokról készülő másolatok egyszerre biztosítják a tartalomhoz való könnyű hozzáférést és a biztonságos megőrzést. A 100 éves múltra visszatekintő biztonsági mikrofilmezés évi több százezer felvétellel gyarapítja gyűjteményünket. A filmtekercsek átmásolás nélkül is legalább 300 évig megőrzik a rájuk került információkat. Filmezés mellett készülő digitális felvételek ugyanilyen nagyságrendben gyarapodva teszik lehetővé az információ könnyű és gyors, többnyire már online hozzáférését a kutatók számára. A levéltári iratokról készített adatbázisok és digitális felvételek folyamatos gondozást igényelnek. Fenntartásukról informatikusok gondoskodnak, akik magas biztonsági követelményeket kielégítő berendezésekkel biztosítják a sérülékeny digitális állományok megőrzését, hozzáférhetőségét. Ennek az elektronikus formában létező iratok gyorsan terjedő korszakában egyre nagyobb jelentősége van. Ki
és hogyan férhet hozzá a levéltárban őrzött információkhoz, iratokhoz? Egyszerű a válasz. Bárki, aki élni akar az információhoz való hozzájutás alapjogával, amely mindenkit megillet. Mindezt ingyenesen, amit a levéltári, valamint az információs önrendelkezési jogról és az információ szabadságról szóló törvény garantál. Mit kell tennie az érdeklődőnek? Csak meg kell látogatnia intézményünket, és a néhány adat megadására szorítkozó regisztrációt követően már is rendelkezésére áll a levéltár valamennyi szolgáltatása. A levéltár kutató termében helyet foglalva tanulmányozhatja az általa kikért iratokat, mikrofilmeket, másolatokat készíthet róluk, vagy maga is fotózhatja az érdekesnek talált oldalakat, számítógépeinken használhatja adatbázisainkat. Helyben olvasásra használhatja a levéltár szakkönyvtárát, amely gazdag anyaggal szolgál a budapesti vonatkozású történeti kutatásokhoz. A levéltár szolgáltatásainak egy részét az interneten keresztül is el lehet érni, online adatbázisaink mindenki számára hozzáférhetőek. Azoknak, akik nem kutatni kívánnak, csupán egy-egy adatra vagy igazolásra van szükségük hivatalos ügyeik intézéséhez, ügyfélszolgálatunk áll rendelkezésére. Munkatársaink magas színvonalú felkészültségük birtokában minden kutatót készségesen segítenek abban, hogy a lehető legrövidebb úton megtalálják mindazokat az iratokat, amelyekre szükségük van. De nem csak a kutatni szándékozók kereshetik fel levéltárunkat. A városunkról szóló történeteinket levéltári kiállítások is megjelenítik, tudásunkat az iskolai oktatásban szakköri órák során adjuk át az érdeklődő diákoknak, minden érdeklődő előtt nyitva állnak ajtóink. Előadótermünk tudományos konferenciák és a helytörténettel foglalkozó civil szervezetek rendezvényei számára is egyaránt otthont nyújtanak. Ha egy-egy múltbéli kérdésen elgondolkodva hiteles forrásokhoz kíván jutni, vagy talán úgy érzi, hogy keveset tud családja történetéről, szeretné eloszlatni a homályos legendákat, támpontokat keres életéhez, bátran felkereshet bennünket, bizton építhet Budapest főváros levéltára munkájára. Szeretettel várjuk látogatóinkat!